Kamionra volt szükség, hogy a szekszárdi Rotary Klub közbenjárásával beszerzett kórházi adományokat Belgiumból a Tolnai megye székelyre szállítsák. A jótékonysági programjairól ismert Rotary segítségével ezúttal bútorokat és 35 darab elektromos betegágyat kapott a Tolnai megye székely kórháza. Van egy úriember, akinek kedvenc helye Magyarország, és megtanult magyarul, és minden évben, amikor van olyan lehetőség, amiben tud nekünk segíteni, elsősorban egészségügyi fronton, akkor ezeket jelzi felénk. Így indultak el a több mint 1300 kilométeres útra a Belgiumban felajánlott, nagyértékű használt, de jó állapotú kórházi ágyak a Balassa János kórházba. Az intézmény főigazgatója azt mondja, az ágyaknak köszönhetően az azokat használó betegek kényelmesebben tölthetik majd a kórházban az idejüket, az eszközökkel dolgozóknak pedig könnyebb lesz a munkájuk. Ezeket az ágyakat elsősorban a kórháznak a hospice részlegén kívánjuk majd hasznosítani, ahol ugye talán a legsúlyosabb vagy legnehezebben ellátható betegeinket ápoljuk. A szekszárdi Rotary Klubnak nem ez az első felajánlása a helyi kórháznak. Évtizedes hagyománya van már, hogy a Jótékonysági Egyesület támogatja az intézményt. Betegágyakat is többször adományoztak már a kórháznak.